Sziasztok! Szeret magad rendszerben, boilerre, illetve fűtőpanelre egy 10 napelem paneles rendszer. Megmutatom nektek a kötéseket, hogy hogyan rakjátok össze, illetve hogyan működik az inverter. Tíz napelem fölrakva az állványra, nekünk most csak a videó miatt így van. Sorba kell kötni mind a 10-et. Következőképpen működik. Minden napelem hátuljából kijön 2 vezeték, egy pozitív és egy negatív. Amint látjátok, más a csatlakozó, az egyik ilyen csúcsos, a másik pedig lukas. Ennyi. A mellette lévő panelnak megfogjátok mondjuk ez a negatív, megfogjátok, és a mellette lévő napelem panelnek ugyanígy van egy pozitív és egy negatív vezetéke, és a neki megfelelővel, tehát a pozitívval összecsattintjátok. Így van sorba kötve 2 napelempanel, és ezt megcsináljuk mind a 10-zel, és így a végén fog maradni itt egy pozitív csatlakozó, és ha jól csináltuk, a másik végén marad egy negatív csatlakozó. Mutatom ennek a maradék negatívját a mellette lévő pozitívjával. Itt akkor marad egy negatív, a mellette lévő pozitívjával összekapcsolom kattanásig. Marad egy negatív ismét. Összecsattintom a mellette lévőjével, és ez így folytatódik szépen, amíg a sor végére nem érünk az utolsó napelempanelhez. És az utolsó. Így. És akkor a végén marad egy negatív, és a negatívra pedig ráteszitek a hosszú feketék vezetéket. Ugyanúgy kétféle csatlakozó van rajta, csak az egyikbe fog belemenni, tehát nem kell nagyon gondolkodni se. Megnézitek, és így már oda fogunk állni az inverteres részhez. A másik végén pedig maradt egy pozitív, arra pedig a piros vezetékét csatlakoztatjuk rá. Így. Ehhez az inverterhez, ehhez a rendszerhez nem kell akkumulátor. Ez tök jól, akkumulátor nélkül. Ez egy olyan inverter, speciálisan csak boiler és fűtőpanelre használható. Kibontjuk. Ez ilyen szép kék. Az üzembe helyezése nagyon egyszerű. Az egyik oldalon van 2 darab dugaj, ahova konnektort vagy dugvillát lehet tenni. Itt van egy földelőszem, ide kell majd a földelését kötni az inverternek. Nem a hálózati földszondára, hanem csináljátok neki egyet külön. És a másik végén pedig van ugyanúgy MC4-es beállás, ami a napelem oldalból jön. Ide kell majd bedugni ugyanúgy a napelemektől jövő csatlakozókat. Szintén kétféle, tehát nem tudod máshova bedugni. Így becsattintod, ide lerakom, és ez pedig ide. Pozitívat pedig ide tudom becsattintani. Így. Össze is van dugva, és hivatalosan ez így működőképes. Ha olyan invertert kaptok, amire gyártásilag csak lengyelül van ráírva a szöveg, tehát nincs angolul, mert van olyan is, amin angolul van, az van ráírva, hogy csak villanyboiler és fűtőpanelt lehet rákötni, vagy olajradiátor. Amiben forgó alkatrész van,
Tehát például olyan hősugárzó, ami ventilátorral keringeti be a levegőt, olyat ne dugjatok bele, mert az inverter végét jelenti, meghal, vége. Ez csak teljesen nem olyan, ami nem forgómotoros. Tehát ha ki akarjátok próbálni, hogy működik-e, fúróval, vésőgéppel, flexel, ne próbáljátok ki, elrontjátok. És az már nem garanciális hiba. Jó? Speciális dugalja van, úgyhogy figyelni kell arra, hogy itt a dugvillának ez a kis karika is oda kerüljön, ahova kell, mert hogyha megnézitek, itt van ez a tüske, annak ide kell kerülni. Tehát csak egyféleképpen tudod bedugni. Így. És csippant is egyet. Ja, mert be van kapcsolva itt a fűtőpanel. Automatikusan bekapcsol, amikor a napelemek termelnek annyi áramot, és amikor a napelemek nem termelnek annyi áramot, az inverter automatikusan kikapcsol. Tehát ez teljesen automatikusan tud működni. Nézzük meg akkor egy hőkamerán, hogy hogyan melegíti a fűtőpanel. Ugye ez a hátulját, mert ugye a fal felé melegít, ez a típus. Hát ilyen meleg. Hogy a képen láthassátok azt, amit mi kézmeleggel érzékelünk. Ez automatikusan ki és bekapcsol az invertert.